1982. szeptember 10-e és 12-e között Békés megyében nagyszabású polgári védelmi gyakorlatot hajtottak végre, amelyet megtekintettek a szocialista országok hazánkban tartózkodó polgári védelmi vezetői is. Frank Ferenc, az MSZNP Békés megyei első titkára megnyitó szavai után dr. Berki Mihály vezérőrnek ismertette a gyakorlat célját, feladatait. A gyakorlat tárgya a megyei, városi, járási, üzemi polgári védelmi intézkedések megtervezése, megszervezése és végrehajtása a háborút közvetlenül megelőző időszakban és a háború idején. A lakosságvédelem, a mentés, mentesítés és a halaszthatatlan helyreállítás megszervezése, vezetése és gyakorlati végrehajtása az ellenség hagyományos és tömegpusztító eszközökkel végrehajtott csapásai után. A gyakorlat fő célkitűzései: bemutatni a polgári védelmi intézkedések tervezését, szervezését és végrehajtását a megyében, felmérni a megyei polgári védelmi szervezetek alkalmazási készenlétének, háborús alkalmazhatóságának, valamint a megyei, városi, járási, községi és üzemi polgári védelmi parancsnokságok felkészültségét, vezetőkészségét. Elvtársak, tisztelt vendégeim! A több hónapos előkészítést igénylő megyei polgári védelmi gyakorlatot a mai napon eredményesen befejeztük. A gyakorlaton való részvételért köszönetet mondok a jelenlévőknek és mindazoknak, akik annak felkészítési munkájában és sikeres végrehajtásában részt vettek. Tudom, hogy nem csak a mai napon, hanem a felkészülés idején is szabadidejüket feláldozva készültek arra, hogy a gyakorlat során eredményesen helytálljanak. A hazafiság nem alkalmi fennkölt szavakból áll, hanem a haza a polgári védelem területén a hátország védelmi felkészítésében való részvételből. Véget ért a 3 napos gyakorlat, amelynek során Békés megye lakosai bebizonyították, hogy katasztrófa helyzetben képesek megvédeni önmagukat, javaikat a pusztulástól.